Sziasztok! Amint látjátok, már több dolgot is sikerült összeszedni, cipők terén is, tehát Nike, Louboutin, egy jó kis csuka, nagyon tökéletes talpa van, gyönyörű szép, egy Adidas Super Earth és egy német prémium cipő, amit ugyanúgy megtaláltuk az oldalon nagyon jó áron, de mutassunk akkor párat itt a fenti ruhák közül is. Na kezdjük! Valószínű egyébként, hogy ez több részben lesz fent, szóval majd kövessetek be és figyeljétek a csatornámat, mert borzasztó hosszú lenne a videó egybe. Amondó vagyok, hogy akkor kezdjünk be egy laposztal. Egyébként XL van ráírva, de szerintem ilyen L-es, M-esre is simán fittelhet. Akkor másodiknak jöjjön egy Philipp Plein póló, egyébként ez is XL-es, de szerintem L-es, M-esre is simán jó lehet. És akkor következzen egy nagyon vagány pulcsi, ez Speedynek a saját márkája a 2000-es évek elejéről. Mindjárt mutatom a hátulját is, és egyébként a kezén is van, azt is megmutatom. Tehát a hátulja az ilyen, a kapucnén is van minden, tehát szerintem tökre magány, ez is rá van varva, szegecsek, minden, szóval ez magáért beszél. Ahogy mondtam, ugye a kezén is van egy kis felirat. És akkor következzen még egy Karl Lagerfeld, csekiszerű, ez M-es egyébként, a hátulján is van valami, azt is mindjárt mutatom. Itt van, tehát nagyon magány egyébként, ugye az elején annyi hiba van, hogy ugye le van jöve egy kicsit a felirat, ezért is nagyon olcsón van fent, szóval kapjatok le rá.